A nemesítés az nem egy sprint sportág, a nemesítés az egy maraton. Sprint sportág vagy nem, a kukorica körül nem ez az egyetlen érdekesség. Ebben a videósorozatban bemutatjuk, hogyan készül a jó kukoricavetőmag, kik, hol és hogyan termelik, mi kell ahhoz, hogy a minőség garantálható legyen, és mit szólnak a gazdálkodók az egyre többféle strapabíróbb és jobban termő hibridhez. Mezőtúron vagyunk a Syngenta nemesítő, termelő és minőségellenőrzési üzemében. Ez a legnagyobb állomása a cégnek Kelet-Közép-Európában. A nemesítő központot 2020-ban adták át. Tulajdonképpen kísérleti központként is üzemel. Gyakorlatilag a bolgár, a román, a szerb, a magyar, az osztrák és részben a szlovák kísérleteknek a kiszerelése, előkészítése és logisztikája is az állomás feladatai közé tartozik. És akkor lássuk, hogy hogyan is zajlik a munkafolyamat a nemesítőknél. Miután beérkeznek a csöves vetőmagtételek a szántóföldről, és miután megtörtént a szárítása a tételeknek, ezek a tételek tulajdonképpen arra várnak, hogy a nemesítő utasítást adjon a csapatnak, hogy melyek azok a vetőmagtételek, amiket fel kell dolgozni, és melyek azok a tételek, amiket nem viszünk tovább a feldolgozás során. Mert vannak jobb hibridek, így a gyengébbekre már nincs szükség. Ehhez hasonló kézi válogató asztalokon megtörténik a tételek közé oda nem illő csöveknek az eltávolítása, majd ezt követően történik meg a feldolgozás. Mielőtt azonban megmutatjuk, hogy hogyan szűrik ki a hibás vetőmagokat, miképp ellenőrzik a fizikai paramétereket és számolják, valamint tárolják a tengernyi mennyiségű kukoricaszemet, lássuk, kik is ellenőrzik a magok minőségét, innen alig 100 méterre egy hipermodern laboratóriumban. 2022 év elején került átadásra ez a nagy épület, ami 1840 négyzetméteres, és a Syngenta 7 darab európai laborjából a legnagyobb. Ide központosítottuk 2022. januárjától a kereskedelmi mintákat, a szántóföldi fajok esetén ide érkeznek, vizsgálatra, csírázóképességvizsgálatra elsősorban, illetve egy új Syngenta fejlesztésű vigorteszt bevezetése is megtörtént. Egyedülálló módon Európában kizárólag ebben a laborban végzünk ilyen új Syngenta vigortesztet. Ez az. Itt nem jégkrémeket és Mirelit krumplit tárolnak, bár ezek valóban fagyasztóládák voltak egykor. Itt a csíravizsgáló laboratóriumban egy új speciális Syngenta teszthez, Syngenta vigorvizsgálathoz átalakított fagyasztókat használunk, amiben vigorvizsgálatot végzünk, illetve 6 nagy csíráztatókamrában a már említett fajoknak a csíráztatása zajlik. Ezekben a szép kamrákban kicsi a hely, és a növényeknek se jó, hogy itt vagyunk, úgyhogy irány vissza a nemesítőkhöz, ahol ugyancsak sok modern technika van, például a hibrid vetőmagokat feldolgozó soron. Az első az maga egy morzsoló, ami egy kamerával, monitorral ellátott berendezés. Ennek az a jelentősége, hogy minden egyes vetőmagtétel más-más hibridet tartalmaz, és nagyon fontos az, hogy ezek a tételek ne keveredjenek egymással. Azaz, amikor az egyik tételnek a morzsolása megtörtént, biztosnak kell lennünk abban, hogy a következő tétel morzsolásakor az előző tételből már nem marad semmi a berendezésben. A vetőmag a morzsolást követően pneumatikus úton távozik a morzsolóból, és érkezik meg a tisztító berendezéshez, ahol különböző méretű lyukrostákkal történik meg a vetőmagnak a tisztítása. Eltávolítjuk a nagyon nagy szemeket a vetőmagtételből és a nagyon apró szemeket, ezt követően pedig megtörténik a lezsákolás. Ezután ezzel a meleg szendvics sütőhöz is hasonlító különleges géppel és egy számítógépes szoftverrel a magok minden fizikai paraméterét felmérik és rögzítik, aztán a vetőmagok többségének iránya 200 négyzetméteres hűtőkamra. 200 000 tétel fér el ebben az óriási rendszerben, hatalmas mennyiség, de itt semmi sem keveredhet el. Minden egyes vetőmagtétel egyedi nyilvántartási számmal, bárkóddal van ellátva, a pontos beazonosíthatóság érdekében.
Ha pedig a magok nem ide kerülnek egy polcra, akkor egyből mennek a csávázóba, hogy a szakemberek azonnal hozzá is fogjanak a kísérletek kiszereléséhez. Itt nem nagyon van üres járat. Hogy érzékeltesen mekkora munkát jelent ez, főleg a tavaszi szezonban, mintegy 150 000 apró, kb. 80 magot tartalmazó vetőmag, vetőzacskó feltöltésére kerül sor ebben a helyiségben. Az őszi időszakban pedig, amikor a téli kontra szezonra készítjük elő a vetőmagot, mintegy további 40-50 000 vetőmagtétel csávázása és kiszerelése történik. Téli kontraszezon. Na, erre mindjárt visszatérünk, de előbb kukkantsunk be a laborba ismét, mert van még ott érdekesség bőven, például ez a gép. A mintaosztó eszközünk az egy új fejlesztésű, de az ISTA, illetve a Nemzeti Akkreditáló Hatóság által is elfogadott eszköz, ami gyakorlatilag a tizedére csökkenti azt az időt, amit a kukorica esetében mintaosztásra kell használnunk. Ugyancsak időspórol ez a gép, egy vadonatúj, gyors nedvességmérő. Ami 17 óra helyett néhány perc alatt szolgáltat akkreditált eredményt. Mindemellett speciális magszámlálókat használunk szintén a teszt gyorsítására, amit kézzel is el lehet végezni, de géppel lényegesen egyszerűbb, könnyebb és gyorsabb. Bár a gépek fő célja ez, a laborban nem csak ellenőrzés zajlik. A szakértők minőségbiztosítást és irányítást is biztosítanak. Az erre jogosító bizonyítványokat bárki megcsodálhatja, ahogy belép a laborba. Ennek a tanúsítása gyakorlatilag az ISTA, illetve az ISO 17025-ös tanúsítvány. Ez teszi lehetővé azt, hogy a vevői elégedettséget megcélozhassuk, illetve elérhessük, valamint hogy a minőségi problémákat megelőzhessük. Mindemellett pedig a laborokban minőség ellenőrzés történik, a különböző mintáknak a speciális paramétereit ellenőrizzük, illetve a törvénynek való megfelelőséget ellenőrizzük. Erika és kollégái egész évben dolgoznak. Mondhatnánk, hogy a nemesítőknek könnyebb, mert ők csak őszig vannak szolgálatban, de ez nem igaz. Az imént elhangzott, hogy téli kontraszezon. Most végre kiderül, hogy mit is jelent ez. A téli időszakban, amikor nálunk nem lehetséges kukoricának a termesztése, leszámítva az üvegházi körülményeket, vagy a növénynevelőkamrás körülményeket, a legegyszerűbb módja az, hogyha a déli féltekére megyünk. Tulajdonképpen amikor nálunk megtörténik a kukorica betakarítása, feldolgozása októberben, sok esetben csak egy-másfél hét áll rendelkezésünkre, hogy a vetőmagot feldolgozzuk, kiszereljük, és a déli féltekére, Chilébe vagy éppen Közép-Amerikába, Mexikóba küldjük a vetőmagtételeket. És bizony szegény Ferenc is kénytelen szinte minden évben tavasszal Dél-Amerikába utazni. De megéri a kemény munka, mert egész Európában és szerte a világon is jelen vannak a magyar nemesítések. Gyakorlatilag Franciaországtól Oroszországig majd minden országban megtalálhatók azok a termékek, amik a magyar nemesítési program szülöttei, gyermekei. Hogy egyet emeljek ki közülük, talán a legutóbbi egyik sikertörténetet, ez az SY Solandri nevű fajtánk, ami gyakorlatilag tavalyi évben Magyarországon a posztregisztrációs kísérlet FAO 300-as éréscsoportjának a nyertese, és idén, az idei nehéz körülmények között is bizonyította, hogy helye van a piacon. Ahogy a Syngentának is, mint cégnek, és nem csak a kiváló minőségű termékei miatt, hanem mert tudják, hogy kiktől is lesz jó a vetőmag, és mit kell nekik ehhez biztosítaniuk. A munkaerőt, ezt mindenki szereti hangsúlyozni, de ez valóban így is van, hogy a munkaerő, a jól képzett munkaerőnek a megtartása és a dolgozók számára az egészséges munkakörnyezet kialakítása, ez az áloga annak tulajdonképpen, hogy hosszú távon tudjunk hatékonyan dolgozni, termelni. Tehát nagyon kevés olyan dolgot tudnék, vagy talán nem is tudnék olyan dolgot említeni, ami ennél fontosabb lenne. Éppen ezért például a laboratóriumban minden egyes vizsgálóállomásnál légelszívó berendezések biztosítják a vegyszermentes, biztonságos környezetet. Ez már csak amiatt is fontos, mert az állomás 2022-es jelentős kibővítésével nagyot nőtt a labor szerepe a piacon. Regionális vetőmag ellenőrzési platformként dolgozunk. Már nem csak a magyar, román, illetve a szerb termeltetés és feldolgozás mintáit kell ellenőriznünk, hanem Európa gyakorlatilag minden országában, ahol van Syngenta előállítás és ellenőrzés, onnan ide érkeznek ezek a minták.
Most már tehát tudjuk, hogyan nem esedik a kukoricavetőmag, kik és milyen szigorú rendszerek alapján ellenőrzik a kísérleti mintákat. A következő részben pedig azt is megtudhatjuk, hogy zajlik a termelés óriási méretekben, és hogyan szárad meg maradéktalanul több száz tonna kukoricamag egyszerre.